ügyes, jó, ügyes. Nagyon. Kicsiemet tisztak. Nagyon ügyes. Én kis fotkosom. Sziasztok srácok, Sámló Grofő kis, mint az Almanat Warfare-ből, most ez a játékon sorban, hogy tartsam a rotációmat, úgymond. Munkahelyi szűrök miatt nem olyan értem rá egy pár napig videózni, elnézést kérek. Na a lényeg az, hogy közben gyarapodtunk egy olyan képződménnyel, egy újabb eventes Tier 9-es prémium járművel, hogy Kurgan Ez 25-ös. Mindenféleképpen nagyon meg akartam szerezni ezt a járművet, hogy valami magyar tartalom akkor is legyen belőle, hogyha majd később nem lesz. Ugye az a gondja még megvan neki, hogy hullasztókos, és még hiányzik a Supercharge-olt APS, amikor szép körök ilyen hullókorik megjelennek a tank körül, és igazából minden mit ölnek rá, mert úgyis leszedi. Hiányzik még alá az a képessége, hogy Flash Suppressor, egy Flash Hider, egy lángrejtő. A tüzelésnél ugye minden jármű kap egy büntetést a kamójára, mert tolkolt tüzet van, mert lövöldöző, mint egy őrült. Nyilván jobban lát az ellenség, ezt csökkenti, mennyivel is? 50%-kal, az nagyon sok. És egy IR kamuflás szisztemet, ez az infravörös átszázó rendszer, ez azt tudná, hogy mozgás közben sem kap kamó büntetést. Ezek azért már valamennyire sugallják azt, hogy ez a jármű nem egy T-15-ös armata, aminek legalább régebben megvolt az a páncél, a Terminátor sorozat, ugye mindegyike, amik ilyen első vonalban, az ellenség arcában, a dárt a hegyében küzdő verekedős TD-k. Ezen a járművel nem lehet verekedni, a Kurgan Ez 25 teljes mértékben hajtogatott, ragasztott technológiával készül és Cellux-szal. A T-15 armata gyártósora mögött a szemétből guberálják össze a csomagolóanyagokat és a göngyileg raktár mögött ragasztják össze. Hát a páncélzatról sokat nincs. Tehát nem tartalmaz ilyen alkatrész a páncélzat. Hagyjuk is a fészkes fenébe. Nagyon nehéz vele összeszokni nekem is, mert egyrészt mert egy kicsi stroke camperi a hátsó sorból harcoló támogató jármű, és a fegyverrendszere az kicsit nekem már sok. Tudj harcolni gyalogsággal is, tudunk vinni húztalászni magunkkal embereket is, nyilván van a mortáros csávó, aki nagyon éli a szakmáját, éli az álmot. Van a mesterlövés, aki elsősorban spottól, másodszorban, amennek is tudnak nagyon fontos is előnyös, ugye az APS-ét lövöldözi le az ellenségnek, meg az optikáit. Hát van az AT Squad, és az AT Squad az igazából a Global Operations játékpontban arra jó, hogyha egy foglalási pontot védeni kell, elakod a pont környékére, és addig is spammelgetik az AT4-eikkel az ellenséget, ameddig a csapat nem tud valamit intézni. Egy picivel több védelem egy foglalási pontnak, így nagyjából ennyi, igazából sok minden másra nem jók. Én nyilván a mortáros sárot viszont a leghatékonyabb fegyverzet, és a fegyverzetét tekintve ez a kis tank, illetve inkább IFV lenne ez így, hogy húzod, gyalogságot húzolászik. Hát, Armored Fighting Vehicle, Infantry Fighting Vehicle, vedd aminek akarod, valami orosz Bradley koncepció alapvetően nézve. Igazándiból mit tud? Hát a fegyverzetére nézve azt tudja, hogy zavarbejtével soklétű fegyverzettel van felszerelve. Innen kapunk hozzá egy nagykaliberi gépágyút, hogy egészen pontosan egy 57 mm-es 3 UBM 21 APDS lőszert, nem APFSDS, csupán APDS, SABO lövedéket lövöldöző gépágyú, aminek 3 20-as átütése van ugye papír járművek ellen, közel nyilván, közel harca és 140-es alfája. Elég hamar elköpi bele a lőszert, és hosszú kell neki ugye töltenie, nyilván van koaxiális gépuskánk a gyalogsága, de ez csak spekoszban lenne igazság szerint lényeges. Tulajdonképpen Spec Ops-on kívül nem sok jelentőségét látom lenyen benne, de bent hagytuk, mert máskülönben mindig kéri azt a szervizeljék a járművet, csak minden egy csatába. Mert előtt, amikor rágyunk a csatagomra, bejön, mert nincsen feltöltve és pánikol a rendszer. Főfegyverzetének ez a rengeteg átszázó móddal és a papír páncélzatával, ugye ez Stroke Camper hátsósoros TD-nek a szerepére van elvileg károsztatva, bármennyire látvány és arzenálja is van. Ezt kellene tekinteni. Na most egy 1150 mm-t átütni képes 1000-es alpha damage-ű, jellemzően azért kicsivel elszaladt felett szóródik a sebzése. Nem azt mondom, hogy az RNG dobálja 900-től 1001-ig a sebzést, hanem most már le van korrektan a játék modellezve az, hogy ha erával találkozik, hányadik generációs az erre, hogyha üreges páncél van, hogyha nera van, hogyha kompozit páncél van, ezek hogyan mérséklik, nem tandem warhead. Ameddig kiegészítő páncélt nem ütünk le az ellenfélről, pötyögtetni fog. Ön ez a nem átható sebzés, ami csőjön max 300 lehet. Ez a 19-29 volt a legkisebbek, amik itt idáig láttam. Tóla tényleg ez a 200-300 közti sávba valamit pötyögtet, hogy verjen le egy kis kiegészítő páncélt, utána tud
nagyon szépen lőszerekezt robbantani és ezreseket bemószorolni az ellenfélnek, és van még egy ilyen Bullet ATG-M TB, termobárikus, tehát gyakorlatilag egy HL lőszer igazából, csak robbanó rakéta, mindezt a 30 mm rátítéssel és 3-20-as alfával. Arra jó, hogy az APS védelmi rendszert és kiegészítő páncélokat megpróbálja lekaparni az ellenséges járművekről, tehát optikákat, hogy még annyira se lássák, mint egyébként, és talán ezekkel kell, de most azért vegyük figyelembe azt, hogy én még zavarban vagyok vele. Tehát nagyon sokféle fegyverrendszert kell fejben tartani egyszerre, és nem mindegy az, hogy mire mivel lövünk rá. Illetve kínosan ugyanik arra, hogy minket észre ne vegyenek, mert nagy baj van, ha észrevesznek minket. Mi kapjuk a büntetést a HP formájában, kőkeményen, még PVL meccsebből is el lehet fogyni két respawnnal. Én legalábbis összehoztam már ezt, úgyhogy jelentem, még én nem érzem a járművet. Nyilvánvalóan a feltebbik ATGM irányító egység, mivel a főfegyverünk az ATGM az nem megkerülhető, 20%-kal agilisebb lesz, és az ATGM noise, ami azt az imbolygást okoz, 50%-kal csökken ezáltal. Nyilván kaptunk egy... Advanced Master Reference Device, azt kell a pontosságonnak a gépágyúra, hát hogyne Sándor. Jesus. Annyira sietve pakoltam össze, menni kellett a War Thunderbe indulni, meg hívtak szakaszba, bocsánat, ezt leveszik róla. 3 millió kredit, ügyes vagy Sándor. Hol vagy? Teleszkóp. Ez elméletileg 70 métert hozzá a spottó távolságához, már azonnal tegyük is föl. Ő az, akire mindenféleképpen szükség van. Nyilván kapott egy töltésgyorsítást a maximumot, ez a 12,5%-os töltésgyorsító. Fejlesztett ágyúzávázat, jobbára a gépágyúnak segít a legtöbbet, de rakétáknak sárt. És olyan megerősített 1,2 millió felrakott megerősített lőszerrekesz védelem. Ugye az, hogy a lőszerrekesz hol van benne, még át sem néztem. Szóval esetben nézzük már meg együtt akkor most, hogy hová indikál neki a sebzés, hogy tudja Amorecs. Nézzük meg a pocakot. Ugye nem? A driver nagyon lövését indikálja le. Engine-t. Ezek vannak frontba. Az oldalán már van egy kis... védelem, úgy látom, nézzük már meg a saját szintjéből valamit, ami löveggel bír. 9 MBT, mondjuk a Leclerc APA-val. Engine, driver, commander. Itt van a parancsnok. Hol van? Commander. Ez ott a kupol alatt van, szerint a parancsnok, és akkor hol van a lőszered? Ide már ki lőszerek ezt. Track. Közülünk, hogyha a katonai alumínium meg acél ötletetekből van össze, Heavy Era, 466-ot levédő Heavy Era, oké. Okay. Hát gyerekeket nem látom bevillanni a lőszerrekes ikont. Ember, valahol kell legyen benned lőszer. Toronyforgás. Amoreket a nyakába indikál valahova, akkor nagyon-nagyon magasan van az Amorek. Az még jobb, mert annyira magasan van az Amorek, igen, lőszerek ezt a nyakára indikálja. Megtaláltuk együtt a lőszerekre, srácok, ide lőjtek a nyakára. Hát ez bizony, hogyha egy bármilyen, egy Leclerc, egy T-14, 152-es armata, vagy jobb csak 159, bárkinek nagy körülbelül HL összere van, vagy nem is a Leopard 2 versenyten, nyakon vágja egy HL összere, az a jármű egy lőésbe felrobban. Vagy legalábbis nem sok HP marad benne. Szóval egy ilyen hátsó stroke camper, ugye, legénységet még most fejlesztem, ennyi a jó fölvezetési képességet kapott a driverük, hogy jobban tudjunk bujkálni. Az irányzó lövészünk pedig egy jobb altégémető képességet. Parasztokot majd teszünk rá, ha a parasztok felkészült lesz. Ahhoz, hogy erről okonált, aki azért könnyű járművekre jó, tehát legjobb távolra látó spotoló képessége van, takarás vagy a ti járműket, ő találja meg a legjobban az egész játékból, őt a legjobban átszázni. Tehát aki ilyen hátsósoros járművekre való és fel akarom fejleszteni, még lokkolva van, adáig először is Filipet, aki egy alapvetően MBT palasta, föl kell húznom kapitány rangra, hogy őt fel tudjam vinni őrnagyba, érte majd Rachel Kramert, aztán majd én nekem Freyával vannak terveim, tehát a kapitányokról és parasztokról most nem beszélünk, nem az a parasztok van rajta, hogy igazán abbá tudjátok, mint videó van. Tegyük rá, erint, már most is jobb, mint Filip ebben az állapotában, csak nyilván még lehet, hogy lesz még sokkal jobb is. Na a lényeg az, hogy nézzük meg a statjéből az alapokat, amik fontosak nekünk. Hát mivel, hogy egy ilyen bujkálós TD, 20%-os kamunk van így alapból,
3.75-ös fissure range-ünk van mozgás közben, és 4.45 megállva, ez nem igazán jó. Tehát 20%-os kamóhoz 445 méter látótávolság, az egy kicsit gyér. Tehát látszik azt, hogy nem Lightonnak veszi a játék, hanem ugye zükonja alapján. Mi a túló vagy te? Minikor az? TD! Oké. Okay. Akárcsak a 15-ös harmatát TD-nek veszi a játék, ami nem tesz jót neki. Ugye a TD osztálynak lehet véve a látótávolság, hogy önerőben tudjon a célpontot feldejteni, valamennyire rászoruljanak arra, hogy a Lightonkok végezzék a feldejtést, ők pedig küzdjék le a célpontokat, jobban csapatjáték orientáltá tegye a gémet. Nyilvánvalóan a csapatjátékot nem lehet kiérőszakolni mechanikákkal, de mindegy. Minusz 6 és plusz 60 fok közötti kitörítés szöge van a gépágyúnak, ez már jelzi azt, hogy limitált keretek között alkalmas lehet légvédelemre, ami Spec Wars-ban, illetve ott helikopterek és drónok miatt, illetve Global Operation a drónok miatt alkalmas lehet, az egy limitált módon nyilván, de azért mégiscsak légvédelmizni. 1.54 szekes szélzás ideje van, az kiváló. Mozgékonyságára nincs panasz. Tehát ez hiába olvasol a statokat, én a szubjektív módon mondom azt, hogy nincs panasz a mozgékonyságára. Azt, hogy ezzel a rengeteg féle fajta fegyverzettel az embernek össze kell valahogy barátkozni, az egy kicsit hátátható tényező lehet, még így az elején. Tettük rá koronavírus meg egy pestisdoki maszkot, mert hát 2021-ben lett meg, és még várok a védőoltásra. Röpültük egy kis tarasétbe, hogy reggel van. Vodka licse, bednának ennél, hogy szabad napon vagyok, mert kicsit visszakeverdő piából, nem mindegy. A lényeg az, hogy keresem a fogást a járművön. Nem vagyok otthon a hátsószoros támogató stroke camper járműveknek a táborában. Én az a baj, én egy ilyen elsősoros harcolós csáv vagyok, én berobbanok az ellenség pofájába is. És nyakom egy ilyen barom agresszív játos stíluson van. Mint ahogy már gondolom feltűnt a csatornán. Ezért nekem ez a megfontolt, hátulról szütyütetős, pötyütetős dolog, ez még úgy idegen. Nem áll kézre. Nagyon nem áll kézre. Egy klántársunknak van még, a Petinek, ő se tud velem mit kezdeni igazából. Arra panaszkodik a legjobban, hogy annyira papír szegény jármű, hogy ha felszpottolják, akkor már abba sebződik. Kicsit ilyen leopárd egy gyárt szindróma. És 9-es prémium testcsokat kellene belőle kihozni, azért 9-es eventes prémium, az nagy szó kell, hogy legyen. Én nem látok benne OP-t ebben sem, tehát ez az event, ami olyan eventes járműeket hozott be, amelyek különlegesek, de egyike sem mondanám azt, hogy OP. Talán ha ki vannak húzva jól összerek hozzá, akkor a síjok az azt mondom, hogy... Hoppá, az elég félelmetes. Hát van most már kurganezből is egy pár darab futkos azért. Hát most vagy megkörülöd őket onnan a hátból, onnan lehet ügyeskedni ilyen papírjárművel, vagy a másik metódus az, hogy én megpróbálok valahova oda felsújni. Ott nem tudunk felmenni azon a részen, ide megpróbálunk egy picit felsújni, és hát nem tudom, még fegyverrendszert használjuk először. Próbáljuk meg a nagy rakettját. Jaj, nem látsz engem? Jaj! 360-as smoke-unk van, nem beszarni. Találj már el valamit. Számogathatjuk a lepattanó sebzést, nagyon gépágyú. Nopen. Hát... El sem fog sok ember panaszkodni, szerintem, hogy OP a cég. Sajnos ezt már most látja az ember, hogy ez nem... Nem az a történet. Ez egy annál sokkal szomorú sztorit fog nekünk elmesélni. Hát áldos ijedés az ugye orosz révén a járműnek nincs neki olyan. Nem bírok visszavászni.
Lóröppe tonna arány, bármilyen kevés lóröd van, nem szipel súlyt ember. A göngyel raktár csomagolóanyag hulladékai ragasztanak össze az armata üzemben. Nincs páncélom, cipelned kell. Ne kezdje párzan az idegeimbe, köszi. És megkapjuk, tehát és nincs kamó, az meg, nincs kamó. Füstölni kell, abból kell megoldani, már nincs kamó. Hú, gyerekek, ezzel a járművel leszünk gondba, úgy érzem. Kinek orrozza valaki, nem éri meg, most szólok. Termobárikus rakétával szétszedlek! Az a lepattanó sebzés az valami gyász keltett az elején. Mondjuk AP. Fene, megállt a rohadék. Nem más, hogy jó kis juicy amoreket megadja nekem. A lehetséget, de csak lehetségesebb be kéne levetni a mortáros Mike-ot. Mortár Mike nagyon érzi a... Ő nagyon így éli az álmot, kategória. Nagyon éli, amit csinál. Mondom. Ha valami rokkoltak úgy gyalogsági infantri mechanika, hogy azt próbálja a mortáros csávotok is, illetve a gyalogságotok minden körülmények között tudja szedni. Griffin 50-esnek tudtunk bemószorolni picit ATGM-mel. Egyes darab olyan szép ezres jelzős, vagy mutassak már meg a fiútnak, légy szíves játék, add már meg nekem. 365, hát igen. Az se. Fú, gyerekek! Tölts már a ATG-emet! Kettő, 90 valamennyiket. Találj már el valamit! Na végre egy ezres sebzés! Na mostanra már kezdték azt, hogy nem feliratkozó, hogy az ezres sebzéseket én találok ki, hogy csak az oroklapon lévő kamorat. Az ami másodlagos célpont, azt kipötyögtetjük a pötyögtetővel. Na de jó, erre meghal, amire rá tudnék. Armata. Mondom lock. Mondom lock. Talán megpróbáltuk majd ATG-mezni. Mondom ATG. Jó, hogy egy van belőle, betöltve. Na már lőjük ezt az egyet. Hát, keresem a fogást a járvő, csak ebből találom. Sima alap botok mellett is azért. A motoros talán tud ilyen nagy távolságban, ám nagyon, vissza kéne érte menni. Szegény lóni lesz itt a pusztában. Az nem jó. Várjál, Nikolaj! Visszanyikorgok, érted? Nyik!
Gyere! Mondok, a mesek effektíve szerintem vége van, ha csak abban tudom még valamit összehozni. Töltünk termobárikusakért, tehát azt átjolózunk a másik oldalra, mert ott még vannak célpontok kijelölve, akár még botok is bújhatnak ott. A másodlagosokat nem csinálta meg a csapatból senki. Hát, ha azokat megőrizné egy-egy bot, vagy... Azokra meg elég a gépágyú. Kulgát 25 első benyomások, hát... Hogy én nem ittem a leget, vagy nehéz szülés lesz, vagy azon fogják tudni kihasználni, akiknek ez a hátsó soros bujkálós, ha majdhogy nem stroke camper, már elnézést a kifejezésért, harcmodor az működik valamilyen szinten. 9-es prémium, prémium akkonta, bár az sincsen már sokáig, lassan free-to-play játékos leszek, mert my.com-ot a bankon valami letiltotta, hogy ők így köszönjük szépen nem. Nem ítélik meg eléggé megbízható, biztonságos helynek a fizetések az interneten. Na. Mindegy, 345.668 sima PV, a standard meccsre, hát nem egy egetrengető bevétel, de ezzel a sebzéssel mit is hagyjon a játék. Most hiába 9-es prémium valami, hogyha a sebzéset hoki, akkor a bevétel is hoki lesz. Lusta vagyok vágni a videót, mert az a jármű nem biztos, hogy most még mondtam megér nekem azt. Majd ha kimasztereztük a Kulgát 25-öst és rájöttünk mi így kollektíve a klánnal, hogy mit tudunk ezzel kezdeni, mert most már amikránunk is tele van eventes elmekkel, jaj de jó. Akkor majd visszatérünk rá, az lehet. Megint elmenti a skin, amit láttok rajta. Fontos alkatrészeket hogy tudtok hozzá szerezni, ezeket a missziókat kell kitolni. Az, aki kaptok olyan pontokat, amelyekből itt a workshopban össze lehet kalapálni a modifikációkat. Mondjuk Kulgon Estetnál nem kellene sok, legalább a tüzelés során ne látszódjon annyira, azt már ki lehetne neki szedegetni. Úgyhogy hősiesen TD-zünk még tovább. Na itt talán a bazilisk... Nem tudunk összeszedni többet. Én sem gondoltam komolyan. Meg vagy hát, ha mégis. Na, kicsi konstruktív a pozitív a hozzáállással, menni fog az. A B1 drákunk, Leopard 2 állatosunk, Bradley. Vicces, azt hittem, hogy csak volt egyébként sokáig. A feltűnt a bent van fejlesztési fába is, de a járműnél mindig úgy gondoltam, hogy nem egy K2-es Black Pantherem, hogy csak azért van a játékban, mindenkinek szépen legyen sebzése céltáblának, magyarul sebzésnek. Rájöttem, hogy van egy-két ember, aki azért játszogatja, illetve mióta lett K2 Black Panther, meg tudtam félni tőle. Annak olyan szinten nincsen páncélt a kémiára, hogy a bedig szétszopatják. Ezt majd a K2 Black Panther videójában kivesézzük, hogy ott mi a probléma. Biohazard skinek ugye, hűlnek 2020-21-es évhez. Fertőző anyagok vagyunk. Nem mondták a gépek a Matrixban, az ember fel egy vírus. Na. Értem, kezdjük a termobárikus rakétákkal majd a... Pubbalással bárminek is, amit látunk. Jaj, fék! Gyéren fog a fék. Kis lámpa van, elő van. Menő kis lámpáink az alvék, menő kis lámpái elől. Ott jól el fog tudni bujkálni előlünk, nagyszerű. Megtaláltam a kis széfhévőnyét, jaj de jó. Mortal Mike-ot kitesszük, hagyj jól hőrködjön. Egyébként rohadás volt, nincs kamunk. Ez nem jó így. Ennyire nincs semmi kamunk.
Ez így nem lesz süti. Hát, igen. Hát ő már eleve halott. Mikey? Jó, gyere Mikey, nem tudsz szedni. Viszont egy Mortal Mikey-ért. Beúszta az ólajtót. Uraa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 
akadjunk egy rosson. Roncson, jó van. És még egy roncson sem tud átmászni. OP eventes, mi? Szétdarállak! Jaj! Jaj, Sphinx! Hát ennyi, hogy a Sphinxnek rád néz, aztán mentél a levesbe. Sándor, bírjál magaddal, nincs gurá. Csak egy csótány vagy, ami időként a mosogató valahol előkúszik. Egy kis hamika reményében. És olyan rettenetes papucs, az írtozatos papucs, ami eltapos, visszamenekülsz a mosogató. Jaj, papucs! APS 360 smoke visszavonulás. Kiégek, bazd meg, adjál már be. Egy nyomorút találhatod legalább rakétára. Miért nem? Ezt elég, hogy tudjon újra tölteni. Ops. Első reggel 9 óra van, nem vagyok piás, nem azért vezetek ilyen szörnyen. Ennek a picsának mennyi energiája van így rinyálni, meg sírni. Ez mindent az összeolytásába fektetni. Jaj, papucs! Köszönöm, hogy szóltál, hogy fent van az APS-ünk. Na, ennyi, de előrébb nem megyek. Van itt hely, neked van. Mikey? Mortar squad, reporting for duty. Hagyd neked kibontakozni, hogy Mortar Mikey kibontakozott. Valaki, akinek jó a látótávolsága, menjen előre, vagy akinek van páncél, előre menni. Hol az MBT-nk? Halló? Akkor te kapod meg mindent. Ott áll előtted a mező közepén, milyen target gun? Bizony, ne jussanak ilyen közel hozzánk, mert ezek felspotolnak minket. Jaj, jaj. Mondjuk a hangja a rakétának, hogy soroz, az nagyon menő. Töltés... Mint olyannak az animálása is tetszik. Azért látván ez a játék sokat fejlődött, az legyen tényleg olyan, mint egy mobiltelefonos játék, azért most már rá lehet nézni az alvére is grafikailag. Lett több fejlődés, szerintem ez a játék mutatta fel, itt dolgoztak a legkéményebben, az a balanszót legyen. És ennek lett is látszottja, tehát azért reagálnak ezek a fejlesztők a
kommunitának a kívánságaira. Új! Majdnem megpapucsoltak. Haha, de csak majdnem. Haha! Majdnem sikerült. Mikey, kapd el őket. Hú, most nagyon meghaltok. Gyere, Titus. Gyere ki onnan. Crab. Oh, crab. Krabi, krabi. Gyere ki. Mortar Mikey nyomja a Type 10-es hadnagy urat, tehát az úgy... Jaj! Egyébként a 8-ast visszavonulunk. Ah, ez becuppant! Minden fegyverünk kifogyott. Ott a veszélyes anyag, ez a Sándor. Adjad neki gépágyúval. Hát, talán gyullad ez a szar. Ilyen csindekre a mátuk után. Óhó, light tank. Volt estű. Ez az. Nem. Képágyuk. Lőd a veszélyes anyagot, ez a Sándor, mentsük meg a világot. Azt, hogy meg kell hagyni a lokot, ráteszed valamire, akkor az úgy... megkapja. Penetrated, csak ennyi. Gyönyörű amborek animációt nem kapunk? Hát nem nagyon. Na, hát... Kulgát 25 első benyomások, nem tudom, nem az én műfajom, az a baj a jármű, nehéz lesz vele tényleg így kezdeni valamit, hogy hullasztokkosan az átszázással bajok vannak. Páncélzat az pontban nem létezik, az armaták üzemében, ott a szemetes kukák mellett a mellék sorokon, a göngyöleg raktár szemetéből, kartonpapírjából próbálják ragasztani, hajtogatni Celluxszal. Nyakában a lőszerekesz, ami ebben a metában, ami most megy a top tierben, amikor boldog-boldogtalani nagyon lövözgeti egymást hál lőszerre az útrendi, mert mindenki mindenkinek be tudja robbantani a lőszert. Ez azért így... necces. Lesz belőle Global Operations tartalom is, mert ez csak így ízelítőnek volt még én, csak kipróbáljam, hogy milyen. Nem nagyon merek még bele globszózni, de megcsinálják Global Operation videóját, és nyilvánvalóan lesz még Kulgulat 25. Megpróbálok jobban elmélyülni ebben a járműben. Addig én tapogatom, keresem rajta a fogást, hogy mit lehet vele csinálni, mit érdemes csinálni, mit nem érdemes vele csinálni. Azért mi elsősorban Global Operations játékosok vagyunk, másosorban Spec Ops, amit nyomatunk. Illetve egy csíből az ember elvesz a játék a PvE szintjén. PvP-be több potenciált látok benne. Aztán most meg kell mondjam. Főleg, hogyha ki vannak húzva rá a modifikációt, talán a PvP-re lenne inkább, sokkal inkább alkalmasabb. Nem tudom, még Global Operations videót fogunk benne még csinálni, annyit tudok egyenlőre garantálni. A Kulgulat 25 első benyomása a papír TD, ami inkább igazából IFA lenne, mert hát gyarogságot hordoz, úgyhogy, ja. Lenne kicsit intitás zavar. Izommozítást végez a csávú. Érted? Elmacskásolott a lába. Hát fejlődik a játék, most már vannak benne elmacskásolott lábak, meg Kulgulat 25-es. Jövünk még kurgonetezni Global Operations-ben, Sándorról fotom az Armored Warfare-ből. Köszönöm a tekintést, kérdéseket, ha vannak, akkor jöhetne a kommentmezőbe, vagy találkoztatok a Discordon is. Sziasztok!